Szeretettel köszöntünk mindenkit. Ez itt a Sziveri Intézetnek az idei első eseménye, ebben a 2024-25-ös tanév őszi félévének az első eseményén vagyunk. És a vendégünk Boka László, akit mindjárt be fogok mutatni részletesebben, kicsit hosszabban is. A mai témánk ez a vidék-főváros viszony az irodalmi modernségben, de előtte még hadd ajánljak egy jövő heti programot is. Orvostudomány és irodalom címmel lesz egy kétnapos konferenciánk, aminek már az absztraktjait is lehet olvasni, és olyan 26 hét előadónk lesz. Izgalmas témák, és azt is online fogjuk közvetíteni. De mielőtt erre sor kerülne, most ez az első alkalmunk, hát ott ezen a konferencián is lesz majd szó a 19-20. századi irodalomról, meg fordulóról, de ugye más kontextusban, de itt most egy egészen speciális helyzetben vagyunk, mert hogy itt végülis egy vidéki színhelyen beszélünk egy ilyen főváros-vidék viszonyú történetről. Most a vendégünk Boka László, most itt puskázom, mert egy csomó adatot, életrajzi adatot kell felsorolnom. Ugye irodalomtörténész, kritikus és egyetemi docens, olyannyira kritikus, hogy kritika történettel is foglalkozik. 2007 és 2020 között az Országos Széchenyi Könyvtárnak volt a tudományos igazgatója, és ebben a minőségében rengeteg mindent csinált, jelent különböző tudományos projekteket, programokat, kiadványokat, az OSK kiadó vezetőjeként tevékenykedett, sorozatokat szerkesztett, és aztán egy utóbbi pár évben a korábban MTA Irodalomtudományi Intézet, ma már Hun-Ren BTK Irodalomtudományi Intézetnek a munkatársa, tudományos főmunkatársa, és mindemellett a Párciumi Keresztény Egyetemnek is az oktatója. És hát László Kolozsváron kezdte az egyetemet, majd fogunk erdélyi vonatkozásokról is beszélni. Itt már elsütök egy olyan poént, amire még vissza fogok kérdezni, hogy a költő, hírlapíró, szerkesztő és a modern irodalom egyik jelesebb alakjának, Dutka Ákosnak is leszármazottja, tehát hogy van egy ilyen családi vonal is itt ebben az irodalmi történetben. És ugye a mai témánk, tehát a 19.-20. századi modernizmusnak a szakértője, és emellett a doktori disszertációját azt ilyen irodalmi kánonképződés, kultusz és irodalmi kánon viszonya, ilyen kérdésekről írta, és a doktori fokozatát ugye Budapesten szerezte meg, onnan ismerjük egymást tulajdonképpen abból a doktoriskolából, ott az ELTE BTK-n, és hát számos önálló kötet, szerkesztett kötet van mögötte. És most a díjakról is szokás ilyenkor beszélni. József Attila díjas, és mellette egy bolyai ösztöndíjat nemrég zárt egy bolyai emléklappal, amit egy monográfiának a kéziratáért kapott, egy ilyen kiválónak minősített kéziratér, és ez a monográfia, ez a holnapról szól. A Nagyváradi Irodalmi, a Holnap Fóruma. Mi egyáltalán, hogy az első kérdésnél passzol, hogy így dobom is feléd, hogy tulajdonképpen mi ez a holnap? Mert a nyugatról azért úgy hallottunk sokan, a holnapról inkább azért a beavatottabbak tudnak többet, meg mennyire van benne egyáltalán ez a köztudatban vagy a közoktatásban? Szép napot kívánok mindenkinek itt a helyszínen és a képernyők előtt. Hát nem gondoltam, hogy rögtön ezzel kezdünk, de akkor folytassuk így, hát hiszen ugye az a fő témánk, hogy főváros-vidék viszonya. Ugye a holnap az gyakorlatilag a nyugattan egy évben, 1908-ban indult, és az egyik legfontosabb tudnivaló róla, hogy szerzői körében nagyon erős, teljes átfedésben van a nyugattal, tehát Ady Endre volt az egyik vezető poéta, és holnap fedezte föl Babics Mihályt, aki annak idején még ugye ismeretlen szerző volt országos szinten legalábbis,
és olyanoknak is szárnyakat adott, mint Balázs Béla, akit már ismertek valamilyen formában, de költőként nem. És amit még legfontosabb talán itt elmondanom, de erre majd nyilván visszatérünk még a beszélgetés folyamán, hogy hát ők egy irodalmi, modern havi revűt akartak létrehozni vidéken. Az kérdés majd mennyire vidék Nagyvárad vagy sem, erről még beszélhetünk. Ez nem sikerült, viszont 2 korszakos antológiát adtak ki, 908-ban az elsőt, 909-ben a másodikat, és hát ennek a korabeli hatása, visszhangja az sokkal nagyobb volt, legalábbis az első 2 évben, a 2 említett évben, mint a nyugaté, szó szerint ilyen felbuzdulást, országos felbojdulást okozott, pennaháborúkat a korban. És annak ellenére, hogy nem sikerült a tervük, ez még legalább ilyen fontos, és szerintem a társadalom szerkezet kapcsán is fontos lesz, hogy összművészetiségben gondolkodott a Holnap Társaság. Tehát amikor te azt mondod, hogy mi a holnap, vagy erről beszéljünk, akkor minimum egy 7-es fogatról kell beszélnünk, akik az antológiában szerepeltek, egy elvetélt folyóirat tervről, ami folyamatosan visszatért, még a 10-es években is, és mögöttük egy megalakult Holnap Irodalmi Társaságról, amely egy mozgalmat is elindított, és ennek a mozgalomnak az egyik fő kitűzött célja az éppen az irodalmi decentralizáció volt. Nagyvárad volt olyan helyzetben a korban, hogy ezt megtehette, komolyan gondolta, nem csak egy ideig, óráig tartó kis kísérletnek, és a későbbiekben majd beszélhetünk arról, hogy ez még kiket inspirált másút vidéken, ha már ez a témánk, Miskolctól Kolozsvárig, Aradtól különböző helyekig, akár Szabadkáig is. Aha. És hogy igen, tehát hogy ez általánosabban, hogyha nézzük, hogy azt mondod, hogy Nagyvárad, hogy azért ez nem jellemző, tehát hogyha mit tudom, én most nem akarok semmilyen olyan egyéb ilyen városi identitással bírókat így megsérteni, de hogyha van egy kisebb város, teljesen mindegy, és ott történik valami, akkor az úgy nem feltétlen szokott ilyen országos hírverést kapni, vagy nem indít el ilyen folyamatokat, hogy mitől más Várad, vagy mitől mondtad, hogy azért nem teljesen vidék Várad. Hogy hát ez nem csak én milyen ez a millió, vagy milyen ez a... Milyen volt ez a millió? Én úgy szoktam hívni, hogy ez egy szerencsés szinkron pillanat. Ugye Nagyváradon nagyon sokan megfordultak a korban, mondjuk a kiegyezés követő időszakban egy rohamosan, dinamikusan fejlődő város volt, és nagyon sok mindenkit vonzott az irodalomtörténetből, akiket ma ismerünk. Azért kezdtem azzal, bocsáss meg, hogy szabadba vágtam, hogy nem én mondom azt, mert az elég szubjektív lenne, hiszen nekem szülővárosom, hanem mondjuk az a Kosztolányi Dezső mondta, aki 917-ben ott járt Nagyváradon, és aki pár évvel korábban, 908-ban nemet mondott a Holnapra, egyébként Ady vezérsége miatt. Tehát ez a kettejük közti rivalizáció, de Oláh Gábor Debrecenből úgy szintén visszautasította Juhász Gyulának a meghívását. Ugye Juhász volt, ezt az előbb nem mondtam, aki oda került 1908. februárjában a városba, a Premontrai főgimnáziumban lett tanár, mellette publicista, és ő kezdte el szervezni, hát az egykori egyetemista társait Budapesti Egyetemről hívta meg, Babics igent mondott, Kosztolányi nemet mondott, de hát így kialakult ez a 7-es fogat, tehát amit egyébként az antológia 7 betűje is jelképez, ezért fontos, hogy a Holnap, tehát névelővel együtt használjuk. Ugye a Holnap Társaság már ott kicsi a névelő. Na most visszatérve, tehát hogy Kosztolányi 17-ben ott jár Nagyváradon, erről ír is az Arcok és Állarcokban, de hát a Pesti Napló is tudósít arról, hiszen Arany János centenáriumáról van szó, a világháború kellős közepén, nem Nagyszalontán ünnepelnek, hanem Nagyváradon, és ő mondja azt, hogy hát Várad nem vidék. Sőt, legkevésbé sem vidékies város, akkor már ismertek a híres sorok, hogy Várad villanyváros, és akkor itt Nadányitól Ligeti Ernőig, tehát még a Holnapot követő a 10-es években is óriási neveket sorolhatunk föl Nagyváradon, akik megfordultak. Ha még a 19. század utolsó éveit nézzük, akkor Krúdy itt újságíróskodott, aztán ugye oda kerül Ady az utolsó hónapokban Debrecenből, és közel 4 évet tölt ott a városban. Ady később is mindig, mikor már nem életvitelszerűen lakott Váradon, mindig megállt Nagyváradon, regényt is tervezett írni a városról, a Vérvárosa címmel, ebből néhány részletet még közölt is a Nyugatban.
És azért mondtam, hogy egy szerencsés néhány év volt, amikor komolyan versenghetett bizonyos szempontokból, bizonyos aspektusokból a város, mondjuk az irodalmi élet terén, akár a fővárossal is, és ő tüntetőleg túl is nézett Budapesten, rögtön Bécsre, vagy akár Párizsra tekintett. Ugye Ady használja ezt a Peceparti Párizs kifejezést, ő nevezte el, ugye ebben nem valami lekicsinylő szó van, hanem hogy kijöjjön az alliteráció. Tehát ez a lényeg. Kossuth még Körösparti Birminghamnek mondta Váradot 19. század derekán, de az lényeg, hogy sok fénykora volt a városnak, és a legfontosabb talán a századfordulón, amit aztán majd nem is a világháború, hanem a világháború vége és a trianoni döntés zár le, vagy tör ketté, és a korabeli Magyarország második legnagyobb vármegyéjének a központjáról beszélünk. Óriási püspöki centrum, birodalmakkal, mindenki, aki ott élt és dolgozott, szoktam mondani, hogy született és fogadott fiak, azok mindannyian úgy emlékeznek rá, hogy hát ez a város kicsiben volt a Nagy Magyarország, és az összes ellentét is megvolt benne. Nagyon hosszú lenne felsorolni, tehát itt mondom Ady, Juhász, és akkor nyilván a holnaposokat végig kellene mondanom, de Szabó Dezső is ott tanított, újságíróskodott, Nadányiék és Ligeti Ernőjék, és még aztán később az impériumváltás után is nagyon sokan, és ez csak az irodalmi, meg az újságírói vetület. Ezt még nagyon hosszasan ecsetelhetném, de hát elég, ha azt mondom, hogy egy körülbelül század előn, első években 50 akárhány ezer lakosú városnak 5 napilapja volt. Ez 1908-ra már 7-re nő, tehát 7 napilapja volt, és ezek csak a napilapok. Tehát mellette nyilván színházi és egyéb kétheti, meg egyéb rendszerességű periódikák. És erre mind volt olvasóközönség, nagyon fontos a városnak egy közel 28%-nyi zsidó polgársága, aki nyitott volt az újra a művészetekre. A korban egyébként ez is kapcsolódik nyilván a vidék-főváros kérdéshez, vagy inkább azt mondom, hogy a több pólusú, több centrum-periféria kérdéskörhöz. 2-3 napos késéssel ott voltak a párizsi napilapok a kávéházakban. Volt egy nagyon fontos jogakadémiája a városnak, ahol tényleg a legnagyobb szónokok aztán onnan kerültek mindenfelé. Ezek a redakciók, az említett szerkesztőségeken belül, ezek pedig egy közvetlen ugródeszkát jelentettek a főváros felé. Ugye mindig el szoktam mondani én is diákjaimnak, hogy ugye Ady Endréjék például a Nagyváradi Napló és Szabadság és egyéb napilapokból egyenes ágon kerülnek a Budapesti Napló kötelékébe, Lengyel Gézáékkal, Nagy Endréjékkel, tehát ugyanazok az emberek, akik még egy évvel korábban mondjuk Nagyváradon dolgoztak. Szabadkőműves páholyok működtek Nagyváradon, ugye nagyon komoly színházi élet volt, és még sorolhatnám, tehát ami miatt Várad valóban egy dinamikusan növekvő, nagyon fantasztikus hely volt a korban, és meg is volt az a háttértámogatás és az a tőke, amelyik lehetővé tette volna, hogy a Holnap valóban, mint havi irodalmi revű, modern irodalmi revű elinduljon. És volt egy olyan gazdasági elitréteg, akik ilyen kultúrapártolók? Abszolút mértékben megvolt. Ugye ez érdekes, hogyha belecsapunk a közepében, mert mégiscsak az a témánk, hogy a modernség és a modernség intézményei, hogy ebben az időben azért még a nyugat sem áll biztos lábakon, tehát nem áll stabil lábakon. Ugye tudjuk a nyugat előzménylapjait, a Jövőt, meg a Szerdát, meg az összes többit. Tehát ugye Osváték elindítanak egy lapot, de hát gondoljunk bele, hogy ugye mi most az Irodalomtudományi Intézetben 1890-től számítjuk a 20. századi irodalomtörténet írás, tehát ugye ez a hétnek az elindulása. De aztán megjelenik az Új Idők, ott van a Vasárnapi Újság, de ezek egyikőjük sem tisztán irodalmi fórumok. Tehát az, hogy a nyugat ugyanarra a sorsra jut, és tiszavirág életű lesz, mint az előzménylapjai, ez abszolút benne volt a levegőben. Kosztolányi, mikor csatlakozik a nyugathoz 1980 az első éveiben, akkor ő újra akarja indítani a korábbi lapokat, és nem hisz igazából benne. Ady azt írja 1908-ban Párizsból Osvátéknak,
hogy na mi történt, megszűnt a nyugat. Tehát ameddig a Gyáriparosok Országos Szövetségének a támogatása fenyőjék révén nem kerül be a nyugat holdudvarába, addig ez ugyanolyan bizonytalan, és ezen a ponton már azt is mondhatjuk, hogy megjelenik bizonyos rivalizáció is például a nyugat és a holnap között, hiszen a nyugatnak az volt az érdeke, teljesen érthetően, hogy ő egyedül hegemon pozícióban legyen a fővárosban, és ezeket a szerzőket, ha megnézzük ma a holnapos szerzők, mindegyiket tulajdonképpen, tehát Ady ugye egyértelműen kötődik a nyugathoz, Babicsot elszívja a nyugat, már 909-ben az első kötetét Budapesten adják ki, de a többiek is mindenki, tehát Balázs Béla már ugye közölt, Emőtt Tamás 14-be kerül föl Budapestre, Dudka Ákos 18-ban, őszi rózsás forradalom idején. Miklós Jutka érdekes eset, még a holnaposok közül, mert volt egy hölgyszerző is, mert ő Budapestről kerül Nagyváradra a 900-as évek elején, nagyon sikeres egyébként ott a budapesti napló köreiben, tehát akkor, amikor még Ady Endre majdhogy nem ismeretlen, 2 vidéki kötete van a debreceni után, ugye majd 903 végén jelenik meg a nagyváradi kis kötete a Még egyszer, és ez is jól mutatja egyébként, tehát hogy ő családjával együtt Budapestről költöznek Nagyváradra, közelebb egyébként az eredeti szülő helyéhez, de hogy hát Várad valóban egy olyan nagyváros volt, ha nem is a főváros, amely abszolút mértékben élhető, és hát adott ugye a kultúrára is. Ezt akartam kérdezni, hogy egyrészt, hogy van, tehát hogy például a Kosztolányiéknál ugye az van, hogy akkor ők Szabadkáról, például Kosztolányi Csát, Szabadkáról kerülnek föl Budapestre, és akkor először ilyen baráti, családi kapcsolatokon keresztül ilyen bácskai hírlap, vagy később Bács megyei napló, tehát hogy ilyen lapokban publikálgatnak, de a fő cél az, hogy ugye budapesti nagy napilapoknál, és ugye, hogy egyetemistaként kerülnek föl, és akkor vannak ilyen anekdoták is, hogy például a Somlyó is vidékről kerül föl, fölküld 1-2 verset, és akkor a Karinti ilyen anekdoták szerint mondja, hogy ez milyen jó, ír róla egy jó kritikát, és másnap fönn van a Somlyó, hogy na, akkor jöttem. Somlyó is Nagyváradról kerül föl, tehát Somlyó Zoltán is ugye Nagyváradon van, de azért mondtam, hogy ez jó ugródeszka volt. Tehát a nagyváradi redakciók színvonala olyan volt, hogy arról tudósítottak egyfelől a Budapestet, nem csak egyirányú volt a hír átvétel, a vidéki lapok. Ugye ezt azért nagyon fontos rögzítenünk, hogy a korban a legfőbb médium az még az újságírás. Igen. Tehát, hogy nyilván, mindenki az újságírással foglalkozik. Én, ha már említetted, az OSK-ban egy könyvkiadót is vezettem, ott ugye kiadtunk hasonlásokban ilyen köteteket is, hogy a Budapesti Újságírók Egyesületének az almanakjai, és abból például az 1913-as nagyon fontos, mert az portrékat is közölt. Tehát a korban mindenki, akinek volt egy jogi diplomája, de akár Bartók Béla is még ír. Tehát egyszerűen publicistaként működik. És mondtál még egy nagyon fontosat, az egyetemet. Tehát, hogyha arról beszélünk, hogy központ, periféria, vagy majd remélem kitérünk arra is, hogy több központúság inkább, mert ebben arról is beszélhetünk, hogy miben sikerül, akkor általában a magyar irodalmi élet, vagy művészeti élet szerkezete olyan, vagy úgy alakult, hogy hát egy központú lett. Tehát ez a Budapest centrikusság, ez nem mindig szerencsés. Míg a művészi életben tudunk telepeket például, ugye? Hát Nagybányától Kecskemétig, amelyek párhuzamosan léteznek. Hát ilyen decentralizációs központokat, hát Nagyvárad az egyik ilyen például, de azért mégiscsak erőteljesen Budapesthez kötődik a kulturális-gazdasági elit, hogy mondjam így. A holnaposok közül, még fiatalabb korukban, akinek csak a hagyatékával foglalkoztam, abból mind kiderül a magánlevelezésből, hogy ők 901, 902, 903 környékén már, hogy végeznek a gimnáziumban, érettségiznek, megpróbálnak Budapestre fölkerülni. Tehát van egy nagyon erős tendencia, de mikor hát összeverbuválódik ez a társaság Nagyváradon, akkor ott egy megfelelő konstelláció alakul ki ahhoz, hogy itt meglegyen a háttér, meglegyen a támogatás, meglegyen az előfizető. A Petőfi Irodalmi Múzeum egyébként megőrzött néhány előfizetői ívet
a holnap folyóirat tervéből. Ugye előfizetőket toboroztak, és hogyha megvolt a kellő előfizető. Na most van olyan előfizető ív, ami 200 valahánnyal kezdődik. Tehát egy előfizető íven azért legalább 15 név fért el. Tehát ebből azt következtethetjük jogosan, hogy azért bőven lett volna a támogató, mégsem valósult meg, ennek nagyon összetett okai vannak. De még egy picit visszatérjek Váradra, azért hoztam ezeket a papírokat, hogy puskázzak belőle, hogy ne csak én beszéljek. Söflin Aladár ír egy nagyon szépet, például, meg Szabó Dezső. Söflin azt írja Váradról, hogy hallomásból is alig ismert külföldi nevek ismerősként csengettek a kávéházakban. Baudelaire, Verlaine, Liliencron, Démel, Ibsen, Hauptmann. A bécsi írókról úgy beszéltek majdnem, mint személyes ismerősökről. Mindebben volt jókora adag sznobizmus is. Igaz, de Magyarországon ritka vidéki város az, hol a sznobizmus az irodalom irányába mutat. Bihar fővárosa nem szüli és temeti a költőket, mint a többi magyar városok, hanem fogadja őket. Az az egyedülálló magyar város ez, mely életükben látja szívesen őket. Adinak Lédát adja, és Mihály Rozália csókját, Juhász Gyulának Annát, az irodalomnak a Holnap antológiát. Frissebb a széljárás valahogy a városban, mint másút, emeltebb fővel járhat a költő. Szabó Dezső, aki még egyszer mondom Nagyváradon volt ezekben az években, azt írta, hogy keresztmetszete volt az egész országnak, meg volt benne minden ellentét, minden szolidaritás, minden széthúzás. Minden életmag és minden halálcsíra, melyek meghatározták a későbbi jövőt. A látószem az ország összes problémáját láthatta felkísérteni az élet vidám pezsgése mögött. Mert vidám és pezsgő volt itt az élet központjában könnyen hihette az ember, hogy Budapest egyik nagyon élő negyedében van. És még később, évtizedekkel később is, ugye Márai, hiszen ő csak majd a 20-as években indul, megfordul Nagyváradon, és azt írja, irodalmi város, nem tudom. Biztos csak az, hogy itt az írók mindenkorban jól és otthon érezték magukat, ezt szerényen, mint kései tanú bizonyíthatom, és nem minden magyar város mondhatja el, hogy jól bánt az írókkal és az irodalommal. És mondom, még a kettőjük között ott van Kosztolányi 17-ben, aki azt mondja, hogy szeszélyes riport, ez a címe a villanyvárosról, aki azt mondja, hogy hát a világháború kellős közepén, amikor hát azért erőteljes papírhiánnyal küzd minden város, Budapest is. Ugye én szerveztem egy nagy első világháborús kiállítást is még a Széchenyi Könyvtárban, tehát óriási papírhiánnyal küzdött mindenki. Azt mondja, hogy itt nem hogy a papírral spórolnának, hanem mindenütt az lepte meg őt, hogy ég a villany a házakban. És hogy a váradiak inkább tennék félre, hogy kevesebb, nem tudom, kenyeret tegyenek, mint hogy lekapcsolják a villanyt. Tehát nyilván ebben is van egy adag túlzás, de az, hogy mindent reklámoznak, mindent megpróbálnak. Ugyanekkor egyébként a világháborús időben, amikor Kosztolányi ott jár, 60 Lajos is ott van, aki ugye 17-ben megveszi a Pesti Naplót, és egy ilyen első világháborús segélyakción vesznek részt a városban, és azon a napon, amikor ők fellépnek a Szigligeti Színházban, a város központjában, még 3 helyszínen, tehát Nagyendre is visszamegy, Nagyváradra, és másutt gyűjt egy úgynevezett szögelő szoborra, ugye az divat volt a korban, hogy egy ilyen vas vagy egy fából készült vitézt, abba szögeket vertek, és ezért adományokat adtak a különböző hadsegélyező egyleteknek. Tehát 3 kulturális program zajlik egy napon belül a városban. Most itt előkerültek ilyen nevek, ugye külföldi nevek, hogy kikről beszélgetnek, meg abban a Kosztolányi cikkben, ez a villanyvárososban, hogy ott pedig ilyen külföldi lapokat, folyóiratok, magazinok, napilapokat emleget, ugye a kávéházakban ezek ott forognak. És ugye eszembe jutott, hogy mennyiben volt Nagyvárad európai város, hogyha kicsit távolabbra megyünk, hogyha nem csak a budapesti viszonyt nézzük, hogy mint Budapest, nagyváros, Nagyvárad, hanem mennyire van egy ilyen európai körforgásban? Hát azt gondolom, hogy a korban, és ez nem csak Váradra vonatkozik, a monarchia összes városa ilyen formában sokkal erőteljesebben benne volt abban a természetes szövetében Európának, mint ami a későbbi időkben jött.
Ugye, aki foglalkozott egy kicsit, te is, ugye Kosztolányival, vagy én nagyon sokat Adival, holnaposokkal, hát Adi is nagyon sok levelét hevenyészetten címezte meg, és azt írta, hogy XY-nak Budapest. És a posta mégis elvitte rögtön. Arról nem is beszélek, hogy milyen volt például a vasútközlekedés Várad és Budapest között, vagy Kolozsvár és Budapest között. Hát abszolút hamarabb el lehetett jutni, mint ma vonattal, tehát hogy gyorsabb volt. Tehát volt egy olyan közigazgatási hálózat és rendszer, ami működött, az előbb említettem a folyóiratokat, tehát hogy ott voltak 2 nap, maximum 3 nap csúszással. Ugye erre még Rézpál is, tehát a későbbiekben, ő a 40-es években, ugye Észak-Erdély visszacsatolásakor akkor volt gyermek Nagyváradon, és ő is elmondta, készítettem vele egyszer egy interjút, hogy hát az édesapja, aki köztiszteletnek örvendő orvos volt Nagyváradon, lement a könyvkereskedőkhöz, és azt mondta, hogy hallom, hogy ő kapott XY, nem tudom már a nevet, kapott Goncourt díjat. És szeretném a könyvet. És jaj, elnézést, főorvos úr, és 2 nap múlva viszont ott volt a könyv. Tehát ez pedig már ugye a 40-es évek, nem is a század első 10-15 éve, tehát a világháborút megelőző nagy korszak, a békeidők, ami egyébként hát az is önmagában egy kétarcú. Tehát amire, hogy válaszoljak is a kérdésedre, hogy Nagyvárad benne volt ebben a körforgásban, mindenki tényleg hát minimum a monarchia 2 fővárosára, Budapestre és Bécsre figyelt, de aki tehette, az nyilván akkor kulturális fővárosára, Párizsra is. Adi pedig, hát ezzel nem mondok talán újdonságot, nem igazán szívlelte a magyar fővárost. Tehát, hogy ő leírta, hogy kis gyermeteg jó érzésére Nagyváradról közvetlenül Párizsba mehetett. Ez az első útja egyébként több mint egy évig tart, a szeretett asszony után, és már ugyan a budapesti napló kötelékeiben, meg vasúti szabadjeggyel, ugye ez is lehetővé tette az utazást, de hogy nem maradt Pesten. Na most ráadásul Párizs után Budapest már olyan sok újat nem adhatott neki, nem is Budapestet nem szerette, inkább pontosítanék, a budapesti irodalmi klikkeket nem szerette. A budapesti éjszakai életet szerette, van is egy olyan szép vers, hogy Budapest éjszakája szól, és ő nem érezte jól magát, nem érezte otthonosan magát, bizonyos, nem csak konzervatív, hanem a modernebb kávéházi körökben sem. Balázs Béla, ha már a holnapot kérdezted, Balázs Béla arról levelezik Babiccsal 909 első évében, hogy itt a különböző botrányok, ami a holnap körül gerjedtek, nagy részük mesterségesen gerjesztett viták, hogy ezek után ők adják-e a verseiket a második holnap antológiához, és akkor arról is szó van benne, hogy hát ők a New York kávéház, stb. Nem igazán szívlelik. Adi pedig hát nem véletlenül, és akkor ez már egy fontos következő téma is lehet, hogy a nyugat szerzői közül azokat szerette, azokat kedvelte, azokkal érezte jól magát, ő így fogalmazott, akikben megvolt a vidéki originalitás. Lehet, hogy egy picit ő ez a saját frusztrációit is leplezte ezzel, de ha megnézzük a nagy első nemzedékét a nyugatnak, vagy hát úgy szoktuk hívni, hogy az esztétizáló modernség ugye nagy korszakát, akkor itt Adival az élen, Kosztolányi, Babics, az említett Balázs Béla, Juhász, mindenki más vidékről kerül föl a fővárosba. És ez meghatározó. Ligeti Ernőnek, ha már őt emlegettem, ő kevéssé ismerik, ugye ő Kolozsvárról átkéri magát Nagyváradra a 10-es években, és később majd az erdélyi vagy romániai magyar irodalomnak lesz egyik fontos, meghatározó szereplője. Ő 12. decemberében, ha jól emlékszem, azt írja, hogy nagyon érdekes ez a struktúra, mert ha nem kapna a főváros vidékről rendszeres utánpótlást, ő válna provinciává. Vagyis, hogy a főváros válna provinciává. Ugye általában azt szoktuk mondani, hogy megy az agyelszívás, és hogy akkor mindent ugye központosítunk, és valóban Ligeti ezt megfordítja.
És hogyha megnézzük a szerzők többségét, ez egyébként nem csak a származásuk miatt fontos, hanem például bizonyos témaválasztások miatt is. Tehát, hogy ez a vidék ábrázolás, ez hogyan jelenik meg a modernség ezen hullámában, Kafka Margittól, Móricon át, Adinát, nem tudom, Lesznai Annáig, de még Babics halálfiait is ide vehettem. Tehát, hogy a nyírségtől, nem tudom, a különböző területekig hogyan kerülnek majd, mint témák be a korabeli, hát főleg prózai munkákba. És ugye egyrészt van olyan tendencia is, hogy ez a Budapest a bűnös város, ez is kialakul, nem? Meg aztán ott az első világháború végétől ugye ilyen mindenféle ilyen fehér terror propaganda kiadványokban Budapest mint egy ilyen résztvevő, valami amorális közeg, ugye a trianoni veszteséghez is hozzájáruló közeg, valami ilyesmi szint is kap. A vidék azzal szemben mondjuk valamilyen morálisan gazdagabb ügyként kerül elő. Akár mondjuk az Édesanna elemzéseknél is vannak például ilyen tendenciák, hogy ez is egy érdekesség lehet, és említetted, hogy ez szövegekben is, meg hogy ez a budapesti démonizálása, hogy ez hol vagy hogy kerülnek. Hát ugye, de tényleg ilyen kortárs, ilyen irodalompolitika vagy kultúrpolitikai diskurzusban is ezek benne vannak. Ez nagyon fontos, amiket mondasz, csak nagyon összetett. Tehát én azt gondolom, hogy a főváros kontra vidék az egy ilyen meglehetősen ellentét, ennek a legeklatásabb példája aztán a népi urbánus vita lesz, amit tényleg azt gondolom, hogy így és ilyen formában csak Budapesten alakulhatott ki. Nem fehér-feketék a dolgok, hiszen ha mobilitásról beszélünk, tehát azt mondod, hogy a főváros elszívó ereje, akkor ez ugyanúgy érvényes mondjuk a faluról a városra, a különböző vidéki nagyvárosokba való elmozdulásokkor is. Ugye Dutka Ákos neve itt elhangzott, neki van egy fontos 908-as kötete, az a cím, hogy a föld meg a város. Az gyakorlatilag ezt képezi le. Tehát, hogy mit csinálnak azok a cselédlányok, akiket hív a város csillogása, és nem látják még a városnak az árnyoldalát. És ugyanakkor visszahívja őket, tehát ő így fogalmaz, a bihari hajdú határ. És hát ő maga is ezt az utat járja be, mert aztán Budapesten él 18-tól egészen hosszú életkort a ma róla elnevezett Dutka Ákos utcában. És hát megél mindenfélét, tehát ezt is, amit mondasz, Horthy korszak, meg a vörös rongyokba öltözött Budapest és egyéb vádakat. Ha a mobilitásból indulunk ki, akkor van tehát egy egyértelmű mobilitás, ami a új társadalmi rétegek kialakulásával is összefügg, ugye megjelenik a munkásosztály, mint olyan. De van egy sokkal nagyobb fajta mobilitás, ami például az új világba való kijutás. Tehát, hogy ennek vannak sikeres karriertörténetei is, meg vannak keresztderékba tört karriertörténetei is, de ez visszatér, ez a bűnös város motívum, azt hiszem Hanák Gábornak is volt egy remek elemzése erről, ami szintén ezt mutatja ki, hogy ez mennyire tarthatatlan, mint olyan. A polgárosodás kihívásaival kapcsolatban viszont nagyon fontos látnunk gyakorlati dolgokat. Most mielőtt ide jöttünk erre a beszélgetésre, talán elmondhatom, hogy Kosztolányi meg Csát kéziratokat is néztem, és ugye Csátnak van egy olyan novellája, hogy a Pesti bohém, azt hiszem, és a Pesti bohém az azzal kezdődik, hogy hát ő hogyan került föl Pestre, mert egyetemre ment. Tehát, hogy vannak vidéki városok, ahol nincs egyetem. Tehát, hogyha valaki egyetemet szeretne végezni, akkor igenis el kell mennie a fővárosba, és ha már ott él valamilyen formában, akkor nyilvánvalóan, hogy lehet, hogy vagy nagyobb eséllyel kötődik oda. Az első a Holnap antológiának a szerkesztője Antal Sándor, ő a 903-tól 900, ha jól emlékszem, 6-ig szintén budapesti egyetemen tanul,
kapcsolatba kerül az Inger és Wolfnerrel, és nagyon sok mindenkivel, és még ő közvetít egykori osztálytársainak, többek között Dudka Ákosnak is, hogy hogyan tudna bizonyos lapokban közölni. Tehát ez egyik, amire ki szeretném futtatni, mert én régóta foglalkozom kapcsolati hálókkal, tehát hogy ha egy központról beszélünk, most nem feltétlenül Budapestről, hanem bármelyik fővárosról, akkor itt van egy olyan elv, amit talán sokan úgy ismernek a hálózatelméletekben, hogy Pareto elv, ez egy 19. századi közgazdász volt, aki ezt az úgynevezett 80-20 elvet alkalmazta, vagy hát hozzá a nevéhez szokták kötni, Vilfredo Pareto, aki azt mondja, hogy a bevételek 80%-a a népesség 20%-ához jut. És ugye Barabási Albert László, akit azt hiszem nem kell külön bemutatni, az egyik könyvében azt írja, hogy ez ma is így van, hogy például a webhivatkozásoknak a kb. 35%-a az 80%-a a weboldalaknak csupán 15%-ára mutat, a tudományos hivatkozásoknak a 80%-a az a tudósok 35%-ára mutat, és hogy például a hollywoodi sztárok kapcsolatai is ilyen formában 80%-a a színészek alig 30%-ához kötődik. Na most ebből tovább fejtve ezt a gondolatmenetet, azt írja Barabási Albert László, puskázok, hogy idézem, a legtöbb valódi hálózatnak van egy lényeges közös vonása, a növekedés. A növekedés pedig az, hogy a gazdag egyre gazdagabb lesz, ezt az elvet követi, vagyis a népszerűségi vagy preferenciális elvet követik, hogy egy hálózat újpontjai nagy valószínűséggel a legtöbb kapcsolattal rendelkező csomópontok köré alakulnak. És ez nem szükségszerű, de úgy fogalmaz Barabási, idézem, ha választani kell két pont között, amelyik közül az egyiknek kétszer annyi kapcsolata van, mint a másiknak, akkor kétszer valószínűbb, hogy az új pont a több linkkel rendelkezőhöz fog kötődni. Na most, hogyha ezt így levetítem mondjuk a 20. század első 2 évtizedének az újonnan szerveződő orgánumaira, akár szerkesztőségi holdudvarakra, akkor nyilvánvaló, hogy van egy ilyen óriási vonzereje annak, akik, ugye ma már hálózatelven nagyon sokan, például a Nyugatnak azt hiszem, hogy meg is rajzolták a szerzőségi kapcsolati hálóját, és akkor ott lehet látni a pontokat, a kapcsolódási pontokat. Ebben benne van az is, hogy mondjuk a Holnap miért nem tudott olyan sikeres lenni adott esetben, vagy a Holnap szerzői túl a gazdasági és egyéb potenciálokon. És van még egy, amit én el szoktam mondani diákjaimnak is akár, ez pedig egy Nicholas Christiakis és James Fowler szerzőpároshoz köthető, akik azt mondják, hogy a csoport mindig hatékonyabban működik, mint az egyén, és hogy egy jól szervezett csoport, itt fontos a jól szervezettség, egy jól szervezett csoport az miért több, mint az egyének összessége. Tehát nem csak egymás mellé szervezett, mi az oka ennek a többletnek. Tehát az egyének hatékonysága. És hát így itt a csoportos fellépés mögött egy dolgot szoktak kiemelni, általában ezt a generációs szemléletet, ugye az ifjúságot. A Holnap meg a Nyugat felléptekor a legtöbb vád az arról szólt, hogy ezek fiatalok és modernek és bajusztalanok. Hát például a nagyváradi holnaposokat azzal vádolták, hogy írta róluk Rákosi Jenő, nem akárki, hogy beretvált képük az a magyartalanságuknak a jelképe. Igen. Tehát, de ugye ez azt is mutatja, hogy egy fiatal generáció, 20-as éveiben lévő emberekről beszéltünk, és akkor ilyenkor könnyebb csoportosan fellépni Véd és Dat szövetség szintjén, és adott esetben visszautasítani a vádakat, és hogyha majd ez sikerül, akkor innentől kezdve, ugye zenekaroknál szoktam mondani, hogy lehet szóló karriert is kezdeni. Tehát, hogy ez összefügg egyfelől a generációs, a csoportelv, és az is, hogy akkor itt ki hova szerződik utána, milyen kapcsolati hálókkal. Ugyanakkor azt is mindig hozzá szoktam tenni, hogy még egyszer mondom, ne szűkítsük le csak Budapest versus vidékre, hogy hát itt vannak a vitákban, a korabeli vitákban folyóirat szerkesztőségi meghirdetett programok, az egyértelműen valamilyen világnézeti, irodalomszemléleti program.
De mellette vannak gazdasági rivalitások is, értek ellentétek, ilyen volt például a Holnap és a Nyugat között is. Egy ideig leplezett a Nyugat részéről, aztán egyre kevésbé leplezett. És vannak, amiről el szoktak feledkezni, pedig legalább ilyen fontos, ezek a piaci tényezők, gazdasági tényezők. Mikor a Holnap Váradon elindul, akkor ugye, mármint hogy a szerveződés indul el, akkor ők megkeresik az egyik nagyon fontos nyomdatulajdonost, Sonnenfeld Gusztávot, és ők meg Adolfot, az édesapját, és azt mondja, a nyomdatulajdonos azt mondja nekik, hogy minél inkább díszes és minőségi lesz a folyóirat, annál bizonyosabb, hogy alig ér meg egy-két számot. Miért? Hát mert a korban egy válságidőszakot élünk át bizonyos szempontból, meg azért mondtam, hogy egy sokarcú időszakról beszélünk, hogy van egy új társadalmi réteg, lehet, hogy innen kellett volna kezdenünk, tehát hogy Budapest egy fél emberöltőnyi idő alatt duplájára nő. Igen. Lakosság számát tekintve, viszont szintén egy fél emberöltőnyi idő alatt az írni-olvasni nem tudók száma drasztikusan lecsökken. Tehát megjelenik egy új olvasói réteg, aki ezért az új olvasói rétegért piaci harc indul. Tehát amikor említettem, hogy a Nyugat kiadója elindul 1909-ben, akkor nekik az a céljuk, hogy az új szerzőket, az új csúnya szóval istállót úgy indítsák el, hogy náluk legyenek a folyóiratközlések, ő adják ki a könyveiket, nem csak Babicsnak, 1909-től Adinak minden könyvét a Nyugat adja ki. Tehát, hogy egy tűzhely körül akkumulálódjanak ezek az erők. És akkor szoktam mondani még két érdekességet. Az egyik az, hogy Adinak van egy kötete, amit a Deutsch és társa ad ki, a Forradalmár Petőfi címen, ami botránykönyv lesz, 909-ben, 910-ben be kell zúzni, és ugyanez a Deutsch és társa azért érdekes, mert ők adták ki, Deutsch Miksáék, a Holnap második kötetét. Tehát a Holnap annyira berobbant, hogy az első kötetet még Nagyváradon adták ki, a második kötetet, amihez egyébként Anatole France-szal akartak előszót iratni, tehát hogy tényleg hatalmas volt a hírverés körülötte, még a botrányok is ilyen formában segítettek, azt már Budapesten a Deutsch és társa adja ki. Csak hogy ez a második kötet nagyon erőteljes piaci bukás lett, és Deutsch Miksa még azzal is megfenyegeti burkoltan a második kötetet szerkesztő Kollányi Boldizsárt, hogy azt mondja, hogy megpróbálom fejből idézni, hogy mert manapság Magyarországon irodalmi könyvet kiadni lehetetlen. Ő azt mondja, ez hogy... Hányban mondja körülbelül? Ez 909-ben, 909 év végén, 909 tavaszán jelenik meg a Holnap második antológiája, és 909 végén azt mondja, hogy hát ennyi, Ady Endre kiadott egy saját könyvet, ugye ezt tudjuk, hogy a Szeretném, ha szeretnének lesz már ugyan 910-es dátummal, de az év végére megjelenik, és Babics Mihály is. Tehát, hogy külön, még nem voltak letisztázva ezek a jogi, hogy akik szerepelnek a Holnapban, azok saját köteteket is kiadtak, és ő ezt is betudja annak, ami miatt nem volt az antológia olyan formában eladható. Sokkal fontosabb ennél, tehát, hogy így azt mondja, hogy itt vannak a nyomdai költségek, ezt tessék 7 felé osztani, hiszen 7 szerző van, hogy a kár megtérüljön, és akkor emellé írja ezt az előbb említett mondatot, hogy de a kár mellett az a tapasztalatom is megvan, hogy irodalmi könyvet ma Magyarországon kiadni lehetetlen. A korabeli újságíró almanachok mind erről szólnak, hogy ez az új olvasói réteg, meg a korábban meglévő, ennek mennyire lehet az ízlését egy picit változtatni a modernség felé, hiszen azok a fórumok, amiről most beszélünk, azok még törpe kisebbségben vannak a korban. Tehát ahhoz képest, ugye ez pedig egy olyan irodalomszociológiai kérdés, amit úgy szoktam egyszerűen vázolni, hogy hát elindul egy fórum valahonnan a perifériáról, most nem a valós földrajzi perifériáról, és ennek nyilván az a célja, hogy központba kerüljön, hogy ő maga legyen centrális szerepben, autoriter szerepben, de ez mindig fáziskéséssel működik. És akkor ebben benne van az apák-fiak harca, az apák rosszallása, és ez egy felgyorsult időszak.
tehát időben. Schöpflin azt írja, hogy mikor Ady jelentkezett az első versesköteteivel, akkor már nem arról szól a dolog, mint ez természetes is, hogy az apa nem érti a fiát, ez az ő idejében is így volt, meg a 19. században is, hanem most már az idősebb testvér sem érti a fiatalabbat. Tehát, hogy annyira összetorlódott az időkeret, és az új kifejezésmód, amivel a modernek jönnek, ugye hát a legfőbb vád az volt ellenük, hogy érthetetlenek, aztán jött csak az, hogy külföldöt majmolók, és nemzetietlenek, és betegesek, stb. És ugye, ha már említetted Kosztolányit, elő is kerestem közben ezt a cikket, úgy fejezi be ezt a Szeszélyes riport a villanyvárosról, című Nagyváradon 17 márciusi látogatását rögzítő cikkét, hogy a holnap forradalmas ideje elmúlt, ma a világháború harmadik évében új láz fűti ezt a várost, stb. És Ágoston Péter jogakadémiai tanár miket mond és miket nem mond, és a végén azt mondja, hogy lehet nem fogom megtalálni, de az a lényeg, hogy de itt van. Várad szinte óráról óráról változik a Szigligeti Társaság, a Konzervatív Irodalmi Egyesület máról holnapra magába fogadta az új irodalom íróit. Vagyis, hogy bármiekkora nagy ellenállás mutatkozott 908-909-ben, egy évtizeden belül ez a társaság magába fogadta a fiatalokat. Az persze más kérdés, hogy a fiatalok mennyire fogadták majd magukba, például a náluknál is radikálisabbakat, gondoljunk csak itt a Babicskasság polémiákra. Tehát, hogy amikor a esztétizáló modernség biztosabb pozícióba kerül ezen a képletes irodalmi mezőn, és a centrum felé tart, mikor az őnáluk is radikálisabban modernek jönnek az avantgard, akkor szinte ugyanolyan vehemenciával utasítják el Kassákékat, mint ahogyan Rákosi Jenőjék őket utasították el 907, 908, 909 környékén. Eszembe jutott több minden is. Az egyik most erről, hogy a Petőfi Társaságnak is van egy olyan nyitása egy időben itt az őszi rózsás forradalom környékén, ami aztán végül tehát, hogy próbálnak nyitni a konzervatívok a fiatalok felé, de aztán nem annyira, mint azt a fiatalok szeretnék, és akkor ugye ez a Vörösmarty Akadémia megalakulásáig fajul ez a dolog, hogy ugye rájönnek, hogy akkor járnak a legjobban, meg minek csatlakozzanak azokhoz a figurákhoz, akik ott a Petőfi Társaságban vannak, és többen általuk tehetségtelennek vagy középszernek ítélt szerzőkhöz nem kívánnak aztán csatlakozni. Ugye a technikai fejlődés az is ebben a korszakban elég jelentős. Most eszembe jutott, hogy mondtad, hogy akár a testvérek közt is lehet így generációs különbség. Most eszembe jutott, hogy ma is egy olyan kort élünk, hogy akkor ezek szerint ez sem egyedi, hogy ezzel az egész ilyen digitális ügyekkel kapcsolatban ugye mindenki azt mondja, hogy ez meg ez a generáció pár év különbséggel már mennyire nem értik egymást. Mennyire lehet ezt párhuzamba állítani esetleg? Most ez csak egy ilyen kósza gondolat, hogy, mert hogy ma úgy beszélnek, ugye ilyen generációkutatás milyen nagy divat lett, hogy mintha ez egy teljesen új jelenség lenne, hogy minimális korkülönbséggel már ilyen nagy eltérések vannak. Nem tudom, ez csak egy ilyen asszociáció. Az jutott eszembe, amit mondasz, mert ez nagyon-nagyon fontos, hogy egy mindenkori központ esetében, vagy egy főváros esetében, szóval, hogyha egy centrumról beszélünk, akkor teljesen jogos, érthető az az elvárás, hogy a centrumban lévők, vagy azok az emberek, azok áruk, gondolatok cseréjét is jelenti, értékek, kultúrák, újítások, innovációk befogadását, és aztán innen való kisugárzását. Ugye amikor azt mondtam, hogy Budapest létszáma hogyan megnövekedett, akkor ugyanígy ehhez hasonlóan az egykori királyi nagyvárosoké is megnövekedett. Tehát, hogy itt Szabadkától Nagyváradig, és itt sorolhatnánk. Lehet, hogy nem ekkora tempóban, de szintén az előbbi Kosztolányi cikkben az is szerepel, hogy a világháború harmadik évében már azok is megragadtak Váradon, akik mondjuk keletebbről, például a Székelyföldről menekültek. Már túl vagyunk ugye a 16-os román betörésen, stb. És akkor nem mentek tovább a városból.
A másik az az, hogy itt jó esetben akkumulálódik a tudásanyag, és nyilván ez a fáziskésés, ez megvan óhatatlanul a gyakorlatban. Tehát, hogy hamarabb jönnek új eszmék, új irányzatok, tehát ez az apa-fiú vagy a generációs szemléletben is hamarabb megjelenik. Ugyanakkor mondom, a 20. században már olyan szinten fölgyorsulnak az események, hogy itt már évtizedekről beszélünk, nem emberöltőről vagy félemberöltőről, mert ugye az egy hát a kánon elvekben is egy alapvetés, hogy nagyon fiatalon, lendületesen indul valaki, és aztán milyen öreg és konzervatív apóka lesz belőle, és mintha már elfoglalta az autoriter pozícióját, akkor aztán ragaszkodik a székéhez és a hatalmához, és stb. Ez nyilvánvaló, csak ugye nem ennyire egyszerű, és hát ugye a modernség helyeiről is külön lehetne beszélni. Én a vidék esetében azért gondolom fontosnak most a nagyváradi ságon túl, mert hát hogyha megnézzük ezt a 7 szerzőt, akkor ebből egyedül a Dudka volt, egyébként született nagyváradi. Tehát, hogy senki más nem volt. Nyilván Ady nagyon szerette a várost, Juhász ott élt, és mindig is úgy emlékezett rá, hogy fiatalságának a városa, de Emőtt Tamás, az egyik Berekböszörményi volt, a másik Berettyújfalui, szóval, hogy még azt mondhatjuk, hogy vonzáskörzetből, szegediek, mint ugye Balázs Bélék, tehát nem csak a nyugatnál volt ez meg, hogy nem budapestiek, hanem többségében vidékiek, és akkor majd a későbbi generációt is, Márait és mindenkit ide sorolhatnánk, hanem az is jelentős, hogy milyen vidéki felolvasó körutakat szervezett a Holnap. Ugye említettem az összművészetiséget az elején, de hát nagyon fontos volt, hogy mondjuk Bölöni Györgyék Erdélyben, Kolozsváron, meg a Párciumban, tehát Nagyváradon, és aztán lent a Bánságban is szerveznek ilyen magyar impresszionalisták és naturalisták köre különböző festményei, tehát nem csak a modern irodalom, hanem a modern festészet, meg a modern zene is jelen volt ezeken a matinékon, amit egyébként a Holnap talál ki, mint olyan, és aztán a nyugat viszi tovább és fejleszti, hogy az első Holnap antológia hatására egy éven belül, tehát 908-ban megjelenik a Holnap, 909-ben Kolozsváron is kiadnak egy Közös úton című antológiát, Miskolcon kiadnak egy Heten vagyunk című antológiát, tehát ugyanezt a mintát, szó szerint ezt a mintát, hogy egy 7 új, fiatal poéta bemutatkozik, például olyanok, mint Kafka Margit, miskolciakban. Kolozsváriakban az említett Ligeti és mások, Aradon elindul a Dél irodalmi társaság. Tehát a decentralizáció az szerintem fontosabb a korban, hogy ez a, hát nem mondanám, hogy vízfejű Budapest, de hogy főleg Trianon után lesz majd ez, sajnálatosan, de hogy a nagyon centralizált irodalmi életnek mutassuk meg, hogy lehet másutt is. Ez nem jelenti azt, még egyszer hangsúlyozom, hogy innen is a legjobbak ne akartak volna mindig az elithez tartozni, és a nagyobb kapcsolati hálóval rendelkezőkhöz tartozni, de voltak olyan konstellációk, amelyek élőnek és fenntarthatónak mutatkoztak bizonyos években. Most említetted a Trianont, meg ezt, hogy a Budapest központiság, és azok a városok, amiket említettél, gyakorlatilag majdnem mindegyik határon túlra került. Igen. Tehát, hogy ezek a nagy kulturális központjaink, hogy többségében mondhatjuk, hogy a határon túlra kerültek, és az is hozzájárul ahhoz, hogy Budapest még erősebb legyen a jelenlegi Magyarország területén belül? Hát én csak az irodalmi meg a kulturális vetületről tudok beszélni, de elég gyakorlatiasan szoktam ezt kezelni. Széchenyi könyvtárban egyszer volt egy szép kiállítás 90 város címmel, és ez az elcsatolt városokat mutatja. Természetesen maradtak, hát nézzük meg Szegedet, Pécset, Debrecen, stb. Tehát, de olyan városok kerültek el, mint Temesvár, Arad, Nagyvárad, Szatmárnémeti, Kolozsvár, Brassó, Marosvásárhely, Szabadka, Pozsony, Kassa, Újvidék. Szóval, hogy nem kell ezt, de ennek van egy gyakorlati aspektusa. Tehát, hogy ahogyan, hát nagyon gyakorlatiasan nézték, sajnálatosan, tehát nem csak a történelmi Erdélyt vágták le, hanem például Párciumot és Kelet-Bánságot is, hát ez az egykori monarchiabeli körvasút volt. Tehát, hogy el lehetett jutni Kassáról például Nagyváradra és Nagyváradtól Szabadkáig, de ezt mind máig érezzük ennek a hatását. Nem irodalmi életben, mondom, hanem a gyakorlat. Tehát, hogy Szegedről nem tudsz elvonatozni Pécsre, holott valamikor el lehetett, emiatt.
És ugyanilyen gyakorlatilag nézem azt, amikor azt mondtam neked, hogy hát Váradnak például volt egy országos hírű jogakadémiája, de egyetemen nem volt. Ugye Adi még, mikor oda kerül, még akkor úgy tervezi, hogy ő is folytatja a jogi tanulmányait, és akkor Somló Bódog, meg Ágoston Péter, meg szóval akik ott vannak Váradon szintén ebben a korban, aztán elkerülnek Kolozsvárra. És ez az egyetemi városlét, ez szintén Trianon után, ugye hát a Kolozsvári Egyetemet azt Szegedre menekítik, ugye a Pozsonyit, tehát hogy a kis vagy a csonka országba, és ennek már vannak kultúrvetületei, hogy ne lennének meg oktatási, meg minden egyéb, és az irodalom még inkább ilyen formában egyközpontúvá válik, holott hát én, aki ugye határon túl irodalommal, erdélyi irodalommal is foglalkozom, mindig ezt a több központúság elméletet vallom, hogy hát ha más nem, akkor pont a Trianon utáni időszak kellett volna ráébressze a magyar irodalommal foglalkozókat, hogy lehet egy irodalomnak több centruma is, hogyha ez kényszeresen létrejött centrum, mint ahogy Trianon után mondjuk ilyen volt Kolozsvár, akkor igen, akkor kényszerűen, de hogy több centrumról és ne csak vidék-főváros ellentétről beszéljünk. Visszatérek még egy kicsit, hogy itt említetted a kiadók, a könyvkiadókról is szó volt, meg ugye, hogyha az irodalom intézmény rendszeréről beszélünk, ugye annak ugyanúgy szereplői a kiadók, nyomda, szerkesztők, stb. Tehát az a háttér, amit ugye, hogy lényegében a színpadra csak az írók állnak ki, nem? Tehát, hogy de ott még rengeteg mindenki van a zenekarjároktól kezdve, bár most valami színházi metaforát mondom. És hogy mondtad, hogy nem éri, volt egy ilyen idézetet, hogy nem éri meg ma irodalmi. Ez a Deutsch Miksa írta, igen, ez meg, hogy nem, tehát megvan az a tapasztalatom is, mondja, igen, hogy irodalmi könyvet Magyarországon kiadni lehetetlenség. És hogy ez akkor hogy működött? Tehát ugye ma ugye sokszor hallunk arról, hogy a könyvkiadóknak anyagilag nem nagyon éri meg mondjuk kortárs irodalmat, vagy ne adj Isten irodalomtörténeti szakmunkákat kiadni, vagy valami pályázati rendszerre szorulnak, vagy kiadnak más könyveket is, és akkor abból finanszírozzák ezt. Tehát, hogy ez akkor hogy működött? Vagy jobban működött-e, mint ma? Hát nyilván vállalkozói alapon, hát azért... Igen, tehát ez ugye ez a kapitalista időszakunk, így tehát van, hogy egy eléggé... Ami jobb is volt, meg nyilván valamilyen formában akár rosszabb is. Mindig azt szoktam mondani, hogy még a két világháború közötti időszakban is, tehát amikor már különböző irodalmi mezőkről beszélhetünk, hiszen ha magyarországi, Budapest-centrikus mellett, mondjuk most ide emelem, én úgy szoktam hívni, hogy a második irodalmi mező, bocsánat, de hát ugye az erdélyi az egy akkora, vagy megnövelt, az egy akkora terület, hogy mondjuk ott nem lehet nem figyelembe venni nem is az onnan indulókat csak, meg nem csak az ottani fórumokat, mint például az erdélyi Helikont vagy mást, hanem azokat a magyarországi szerzőket, akik ott közölnek, mert akár például emigránsok, tehát hogy mondjuk nem csak a Moszkvába, meg Berlinbe, meg Bécsbe menekülnek, hanem például a királyi Romániában is. De itt a lényeg ezen van, hogy királyi Románia. Tehát a két világháború között még nincs ez az ideológiai lefolytottság és a cenzúra, ami majd aztán 48 után következik, mind Magyarországon, mind nyilván Erdélyben, Romániában, vagy ahogy a Szerb Antal írja az utódállamok esetében. De hát amit te kérdeztél, az egy akkora kérdés, hogy ez egy külön beszélgetés lehetne, hogy egyáltalán mi volt a korban és ma mi a helyzet. Ugye én kiadót is vezettem, sokat foglalkoztam azzal, hogy a terjesztés, például a határon túliak 89 után milyen gondokba ütköztek, hogy megjelent ugyan könyvük, de az nem került be a budapesti és a mai magyarországi vérkeringésbe, körforgásba, akkor hiába jelent meg, mert a kritika nem tudott róla. Ugye mi a Széchenyi Könyvtárban megpróbáltunk begyűjteni mindent, hiszen Hungarika könyvtárként az a feladatunk, hogy akárhol, ha Dél-Amerikában jelenik meg, akkor is, mint szerzői Hungarikum ez bent legyen, de erről még nem tudnak az intézményrendszerek, tehát a kanonikus intézményrendszerben nem csak az irodalomtörténetírás meg a kritika van benne, hanem a közgyűjtemények, múzeumok, levéltárak épp úgy, és hát természetesen az iskola. Az iskolai kánonban pedig hát ugye tudjuk, hogy hosszú-hosszú évtizedek kellenek, míg jó eséllyel valaki oda mocorog, ez egy hosszú rendszertörténés, így szoktam tanítani, tehát nem egy-két évtized vagy akár egy évszázad kérdése, hanem annál is hosszabb és bonyolultabb. Viszont ha nincs meg ez a textuális alap,
akkor nem fog jó eséllyel oda kerülni. Szóval a terjesztés, amit mondasz, az a korban még viszonylag szabadon, nyilván kapitalista módon, de versengve jelenhetett meg. Később, 48 után ez sokkal erőteljesebb cenzúrával folytódott el, vagy mi az, ami megjelenhetett, mi az, ami ideológiailag nem volt olyan, amilyen, és hát 89 után elvben egy szabadabb és újra egységesebb magyar irodalomról beszélhetünk, amiben azért nagyon erőteljes még mindig, azt gondolom, hogy a Budapest központi felszívó ereje, hogy még akkor is, hogyha kezdenek újra kiépülni, például a különböző vidéki egyetemek, már úgy értem, hogy a egykori határon túli területeken is. És mit mondasz, hogy tehát ez a Budapest centrikusság, meg akár ilyen vidék Magyarországon belül, vidék Budapest viszonyban, akár így határon túli és anyaország viszonyában, hogy ez az internetes világ, ez változtat rajta? Vagy itt olyan erős beállítódások vannak, hogy nem feltétlen? Tehát az biztos, hogy mondjuk sok kiadvány, mondjuk szabadkai lapokba közölt Kosztolányiról szóló cikkek biztos most könnyebben eljutnak hozzánk, hogyha... De ez a digitalizáció kérdése, nem feltétlenül a vidék főváros. Tehát, hogy az elején arról beszéltem, hogy milyen a kulturális erőtérnek a struktúrája, akkor itt látni kell, eszembe jut, hogy Takács Jóska barátom 2005 körül ugye arról írt, hogy milyen fontos lenne, hogy ne Budapest legyen a kulturális főváros, hanem Pécs. Most ugye Veszprém volt kulturális főváros, és akkor nagyon sokan válaszoltak neki, György Péter és mások, és volt olyan is, aki tényleg arra figyelmeztetett, hogy hát azért Budapest sem csak egy ilyen, hogy mindent ő nyer meg, hanem ott hányan élnek, dolgoznak nap mint nap, mint ugye akik csak bejárnak vidékről és hazamennek. Szóval ez nem fehér-fekete kérdés, ez árnyalt kérdés, de az, hogy megjelent a világháló, az én azt gondolom, hogy egy nagy segítség. Tehát mondjuk a vidéken élő alkotóktól, szerzőktől mindig azt hallom, hogy ők mennyire hátrányosabb helyzetben vannak. És itt két szélsőség van. Tehát azt gondolom, hogy van egy elefántcsontorony, egy nagyon erős mag, aki tényleg olykor elég rugalmatlan és nem enged be, és nem látja például ezt a Polysystem Theory-t, amit említettem, hogy több centrikus is a magyar irodalom, és mik zajlanak Nagyváradon, vagy akár Újvidéken, vagy nem tudom, Pozsonyban, és csak a maga köreit. A másik véglet meg az, aki azt gondolja, hogy hát önmagában a regionalitás az elég. Erről kevésbé beszéltünk mostanáig, de hát itt a globalizációs kérdéskörökben, hogyha már ezt szóba hozod, akkor azt is szoktam mondani, hogy azért a világ már nem a globalizációs kérdéskörökről beszél, vagy nem csak, hanem a glokalizációról. Tehát ez a think global, act local. Tehát, hogy gondolkodj globálisan, de cselekedj lokálisan, és ez nagyon fontos az irodalom szempontjából, a regionalitás elvek azok újra, mint érték jelennek meg. Tehát, hogy egy régiónak az irodalma, művelődése, stb. Ezt nem szabad összetéveszteni a provincializmussal. Tehát a provincializmus az nyilvánvalóan egy olyan fajta ragaszkodás hely, azt gondoljuk magunkról, hogy milyen jók vagyunk, de közben nem. Jékeli Zoltán az egyik kedves szerzőm, aki ugye 46-ig Kolozsváron él, tehát már a világháború után is, és akkor ott az egyik fontos körkérdésre, amit az Utunk című napilap, irodalmi lap, heti lap tett föl, ő azt le is írja, hogy egyesek itt összetéveszteni vélik a falu melletti kis patak sodrását az óceánnal, és már rögtön azt gondolják magukról, hogy nagyon kritikusan egyébként ezt leírja. Tehát, hogy önmagában az nem lesz érték, hogy valaki, nem tudom, erdélyi, vagy felvidéki, vagy párciál, stb. Ahhoz valóban egy olyan minőséget kell produkálnia, és ebben a vidék főváros általam álellentétnek mondott helyzetben sokan megsértődnek, befelé fordulnak, és akkor azt gondolják, hogy azért nem kerülhetnek be, mert hogy mindig nehezebb szembenézni a valós helyzettel.
De a lehetőségeket, a gyakorlati lehetőségeket, a kiadó viszonyokat, ezeket mind árnyalja az internet, hiszen ma már nem csak feltétlenül arról szól, hogy megjelent egy kötetem, ugye? Tehát 60-as, 70-es években, ahogyan azt mondtuk, hogy a század előn a sajtó, mégis az jelentette a nagyságot, hogy valakinek van kötete, vagy nincs kötete, egy debüt kötete mikor jelent meg, arról esetleg már tudnak íratni kritikákat, stb. Ma megint egy új korszakba léptünk, tulajdonképpen már 90-es évek derekától, egy beláthatatlanul felgyorsult időszakba léptünk. Nemrég beszélgettünk Valasek Júliával, akivel most van egy közös rovatunk, és hát ugye arról is beszéltünk, hogy mennyiben változtatja meg ez az új helyzet, és gyorsítja föl újra. Én írtam is egy cikket az Újvárad hasábjain arról, hogy én mikor bekerültem a Széchenyi Könyvtárba, ezt még talán itt elmondhatom, akkor volt 4, azaz 4-es számítógép, te emlékezhetsz rá, 98-at írunk. 4 számítógép, CD-romon futottak az adatbázisok. Idősebb kollégák egyáltalán nem vették komolyan, hogy itt mivel nézzünk majd szembe, nem is nagyon foglalkoztak vele, és most voltam egy kerekasztal beszélgetésen pár hónapja Debrecenben, ott az egyik kollégám elmondta, hogy az internet még úgy jött be, hogy bekapcsoltuk a gépet, föltettük főni a kávét, és mire lefőtt a kávé, addig bekapcsolt az internet. Na most ugye akkor még senki nem gondolta azt, hogy egyébként mi felé tartunk. És hát ebben az említett rovatban, ahol azt írtam, hogy mi, nem tudom milyen, most már ott tartunk, hogy mesterséges intelligencia, igen, és így nézem, hogy a diákjaim mikor veszik segítség, mikor veszik, nem tudom, szóval mikor puskáznak egy kicsit az AI mentén. Egyébként még nagyon jól kiszűrhető, de hogy akkor még úgy legyintettünk, hogy ez ugyanhogy lesz. Mondom, a Széchenyi Könyvtárban, mint ott van most képletesen is ugye a Palotában, tehát a csúcsok csúcsán, volt 4 darab számítógép, egyébként mindenki használta a kis kézi katalógusokat. Vagy hogy már negyed század telt el azóta, hogy megjelentek az olyan művek, mint a számomra egyébként ma már klasszikusnak számító Matrix című film. Ugye az is egyébként úgy kezdődik, hogy hát az emberiség a maga dicsőségét ünnepelte, a mesterséges intelligencia, és akkor innen indul el maga a sztori. De hogy ezekkel félelmek is társultak, hogy mi lesz a mesterséges intelligenciával, stb. Na, messze kerültünk a vidék fővárostól, csak akartam jelezni, hogy igen, a digitalizáció az segít is, egyfajta kihívás is, és ugyanakkor nyilván egy félelem is társul hozzá, tehát hogy ez hogyan, mint fog működni a későbbiekben, mennyire itatja át már is ez az életünket. Mondom, 98 környékén 4 számítógép, mobiltelefon még csak éppen, de azok már akadoztak, azt senki nem gondolta, hogy a kütyüjén fog már publikálni is adott esetben. Igen. Vagy onnan olvasnak fel konferencia előadásokat is például okostelefonról. Én most nemrég írtam egy blogbejegyzést, ahol meg azt is így eszembe jutott, így az ilyen irodalom helyzete meg ilyenekről, hogy én meg akkor 99-ben írtam szakdolgozatot, és a bibliográfiámban ilyen linkek vannak, mert hogy ilyen Byron, meg vámpír téma, meg ilyenekről, és linkeket raktam be, a különböző ilyen már voltak ilyen angol száz, Byron Society, meg ilyen oldalak, és akkor így néztek rám, hogy az eltén, hogy én egy bolond vagyok, hogy úristen mi, hogy ez egy nem komoly, vagy komolytalan, és azóta ez is így milyen bevett dolog lett, hogy gyakorlatilag a internetes hivatkozás, nyilván megvan az adott szabványa, meg nem tudom én, tehát hogy... Igen, bár ilyenkor előjön a közgyűjteményi énem, hogy azok élnek-e még azok a linkek. Na igen, és ez az utolsó letöltést odaírjuk, nem? Tehát, hogy ez ilyen... Igen, csak ugye ez már a webaratásnál is probléma, ugye a nemzeti könyvtárak, de nem szeretném felé elvinni a beszélgetést, tehát ugye ezzel is szembesül, hogy mindent meg kell őrizni, és ami már nem papírforma, azt is valamilyen formában meg kell őrizni, és hát hogyha így végignézzünk ezen a negyed századon, amiről beszéltem, akkor ugye természetes volt, hogy a Széchenyi Könyvtárban még gyűjtöttük a floppy lemezeket. Floppy lemezek után a CD-ket. Akkor még kiemlékszik olyanra, hogy volt olyan is, hogy Blu-ray. Ugye utána már nem, tehát hogy ezeket már nem volt gép, ami leolvassa. Tehát, hogy olyan gép, ami ezeket mind aktualizálja, és akkor még volt ilyen, hogy bejött egy nőklapja, és annak volt melléklete, egy CD.
vagy egy floppy. Most ezeket ugyanúgy kortörténeti dokumentumként meg kell őrizni, de nem a fizikai tárgyat, hanem a tartalmat. Tehát a tartalmat azt ugye ma már a felhőben, és akkor valamilyen párhuzamos szinten. Nagyon, azt szoktam mindig mondani, hogy nagyon jó volt, és nagyon jó még mind a mai napig, ha visszatérünk egy kicsit a modernség korára, modernitás korára, hogy az egykori napilapok például megvannak mikrofilmen. Ugye a British Library is egy olyan politikát vitt már a 90-es évektől, hogy párhuzamosan digitalizált és mikrofilmre vetette, pont emiatt, mert lehet, hogy az a digitális újra kell másolni, már nem olyan lesz. A mikrofilm az elvben 50 évet biztosan kibír, és ha más nem, akkor mikrofilmről lehet újra digitalizálni majd. Plusz ugye megvannak az eredetiek is. Természetesen, igen, hát az unikális, csak ugye azok már... napilapok, meg... Ha megnézed az említett napilapok többségét, akkor az már a 19. század második felében felgyorsult hírlapgyártás miatt már olyan rossz minőségű papírra készült, ami a savas környezet miatt törik szét. Hogyha láttak ilyet, hogy mondjuk egy századelős napilap, mindegy, hogy vidéki vagy fővárosi, azokat azért nem adják az olvasók kezébe, mert törik szét. Amikor elsárgul valami, mint napilap, akkor az a savtól sárgul el. Tehát ezért jó ezt, hogyha megvan jó minőségben digitalizáltan. De én emlékszem, hogy amikor még 300 dpi-be digitalizáltak csak, és akkor utána azt mondták, hogy ez már kevés, egy könyvkiadáshoz biztosan, egy tévéműsorhoz már éppen csak határon van, egy fakszimiléhez biztos, hogy kevés. Szóval, hogy ezek már ilyen közgyűjteményi problémák, ugyanakkor a kulturális tőkének az áthagyományozódásával is, tehát szintén egy kánon kérdés valahol, hogy mihez férek hozzá, és mihez férek hozzá gyorsan, vagy mire kell várni, akár napokat, heteket, hogy mondjuk én egy mély raktárból ezt fölkérjem és hozzájussak. Most ránézek az órára, jó, hogy itt, hát most már lassan másfél órája beszélünk, és még a Ady Kosztolányi vitáról is szerettünk volna, hogy szerintem ezt majd egy következő alkalommal beszéljük ki, jó? Viszont még akkor zárásként ezt a szubjektív kérdést hadd tegyen föl, vagy egy ilyen szubjektív vonatkozást, hogy ez a Dutka Ákos örökség, ez számodra mennyire meghatározó, vagy mennyire ad egy olyan értékrendet, vagy fontos, mit jelent neked, igen, tehát, vagy az identitásodat mennyiben befolyásolja? Hát ugye én az én nagymamámnak, akit Isten nyugtassa tavaly temettünk el, a Dutka nagymamámnak volt olyan nagybátyja. Tehát nem egyenesági leszármazott vagyok, nem ilyen formában, de nyilván számított, tehát már egyetemi szakdolgozatomat ebből írtam, tehát hogy Várad, meg Holnap, meg Ady, stb. De nem azért, mert szubjektív, hanem egyszerűen csak felkeltette az érdeklődésemet, meg hát mondjuk ő nagyon jó barátja volt Juhász Gyulának, ez fontosabb, mint akár az Ady kapcsolata. És úgy éreztem irodalomtörténészként már, hogy nincs a helyén, ahol. Tehát, hogy őt a vasárnapi újságtól kezdve a Hétig, az Új Időkig mindenütt közölték, és mikor Juhász Váradra kerül 908 legelején, akkor nagyon jó barátok, pajtások lesznek, nem véletlenül ő búcsúztatja majd, tehát Juhász temetésén is ő mondja a temetési beszédet. Juhász Gyula lesz az esküvői tanúja. Juhász Gyula lesz az első gyermeküknek, aki aztán sajnos kiskorában meghal, a keresztapja. Tehát, hogy ilyen szoros barátság fűzi őket össze. És ő megjárja még a század első éveiben az új világot, de ő hazatér Nagyváradra, ott lesz megbecsült szerkesztő, ugye fiatalabb Adinál 4 évvel, ez azért sokat számít, tehát érettségizik, amikor Ady még életvitelszerűen Váradon, hát főleg a váradi éjszakában mutatkozik meg. És aztán nehéz sors vár rá, mert ahogyan Juhász írja az Adyval való vitájában 908-ban a Dugduk-affér után, azt írja, hogy... Pont ma beszéltünk róla. Ugye Juhász azt írja, hogy hát a Holnap csak segített Adynak, még nagyobb lett, viszont csak ártott a többi 6-nak, mert az igaztalan kritikusok mind Ady epigonoknak sorolták be őket. Ez teljesen tarthatatlan ez a vád. Na most
most ebben nem mennék bele, mert azért, tehát hogy most egy Babicsot, vagy egy Juhász, de akár Emődöt, vagy Miklós Jutkát is, vagy Dudkát is. Tehát ugye Dudkának már van 2 kötete holnap előtt. Miközben Babics még, mondom, ismeretlen, Fogarason tanárkodik, kötete nincs, majd csak a következő évben. Tehát ha a korabeli viszonyokat nézzük, akkor ő a rangidős Ady után 2 kötettel. Utána jön Juhász, akinek van 1 kötete, de Miklós Jutkának is már van 1 kötete, és a második szintén 908-ban megy nyomdába. És a legfiatalabb tényleg a Benyámin Emőd Tamás, aki még éppen az érettségiző padból kerül ki, de hát ő meg aztán ilyen kuruckori, meg református, meg egyéb nyelveken szólal meg, tehát minden csak nem Adyt követi 908-ban, de ez a billog, ami azért a konzervatív kritikának egy erőteljes húzása volt, hogy azt mondani, hogy itt adizmus vádak, ez alatt nem csak a Holnapot értették, hanem a teljes generációt tulajdonképpen, csak a Holnapra szegeződött erőteljesebben. És mondom, nagyon komolyan válaszol ugye Juhász Gyula Adynak, úgy fejezi be, hogy sok sikert kívánunk Adynak, de nálunknál jobb barátokat nem, mert az már csalás volna. Hát mondanom sem kell, Adynak a hiúságát ez még jobban bőszítette, viszont válaszolt a Független Magyarország oldalain, de aztán kibékültek, egyébként Juhásszal, Dudkával nehezebben békültek ki, mint az Osvátékkal, a nyugatosokkal. Ugye Osvátról nem mondtam el az előbb, hogy ő is nagyváradi, tehát hogy ő is Nagyváradon született, csak Róth Ezékiel néven valamikor onnan került föl a fővárosba. De tehát a Dudka, Juhász, Ady hármasra visszatérjek, ők nehezebben bocsátottak meg Adynak a botlásáért, vagy hát az egész Duduk afférért. Holnap lesz egy Herceg Ferenc konferencia, ott is ezt szóvá fogom tenni. Tehát nagyon keményeket írtak. Dudka úgy fogalmaz a Budapesti Újságírók Egyesülete 1909-es almanakjában, hogy ezen a kicsiny könyvön már rajta ég a Júdás csókja is. Ezek azért nagyon. De miközben azt gondolnánk, hogy jaj, hát ők mennyire rajongtak Adyért, Emőd Tamás megátkozza a mesterét a Jávorka nótájában, Juhász Gyula meg hát olyanokat ír, amiket. Tehát egyáltalán nem voltak alávetve Adynak. Juhász össze is vitázik például Arany vagy Petőfi elsőbbsége kapcsán Adyval, nagyon sokszor, Váradon és másút is, és aztán Ady nagyon kedvesen magánlevélben kér elnézést tőle, és mondja, hogy ezt tudasd Dudkával is, mert hát, hogy így meg úgy. És aztán kibékülnek, 909-ben legalábbis Juhász Budapesten jár, valószínűleg ott békülhetnek ki a Duk-Duk után, és már jön a Holnap második antológiája. De hát a Nyugat már szintén készíti elő a 909-es Ady tematikus lapszámát, ami június 1-ére jelenik meg, és hát onnantól kezdve egyértelműen ők már Adyt saját szerzőjüknek akarják és tudják is. Úgyhogy ez ilyen egyértelmű, és aztán mondom Babicsot, Juhászt és mindenkit, aki igazából fontos számukra, azokat előbb vagy utóbb elszívják. Dudkáról még annyit csak, hogy ez az Ady billog, ez rá ég talán a legjobban igaztalanul, és vannak olyan versei, ami ad absurdum ebben az 1908-as kötetében jelent meg, amiről Kosztolányi is írt kritikát, Schöpflin is írt kritikát, Ady maga írt kritikát róla, megjelenik a Holnapban is, például az egyik verse a szép amerikai útjáról az Elereszt a puszta, és az 50-es években előáll valaki, hogy ez Ady vers. És aztán még a 2001-ben az Élet és Irodalomban is úgy közlik le. Tehát, hogy ez így mindenki, tehát, hogy nem kell cáfolni, mert hát egyértelmű, csak hogy ez a kálvária, amit ő aztán megjár, hogy egyes versét, amiről mondom maga Ady írt kritikát, meg hát ott van, arról azt mondják, hogy ez olyan teljesen más a motívumok, ellentétesek, mint az Adynál, de mégis a hangzást, a szecessziós, meg a szimbolista nyelvezetet annak gondolják. Úgyhogy emiatt is így kicsit hosszan válaszoltam, gondoltam úgy, hogy hát kell ezzel foglalkozni, már csak azért is, hogy a különböző bakik, melléfogások, azok ne öröklődjenek tovább. És tényleg egy mondatot még, hogy van egy nagyon felületes kritika, ami a Holnapról megjelenik, a Nyugat hasábjaink sajnálatosan. És hát azt nagyon sokan átveszik, anélkül, hogy utána néznének, hogy például itt milyen érdekellentétek
játszódnak le, például a nyugat és a holnap között ebben az időszakban. Ezt Kemény Simon írja, és akkor úgy fogalmaz, tehát nem a konzervatívok mondják azt, hogy ezeknek mindenjük anyjuk, apjuk, nagyapjuk Ady Endre, hanem a nyugat hasábjain írja le 908. októberében Kemény Simon, ami mondom teljesen tarthatatlan, ráadásul oda is írja a kritikába, hogy ő el se olvasta. Tehát voltak például a Dudka verseknek csak a címét olvasta el. Egyébként hát ez is érdekesség a korban, hogy ki mennyire tagsálta a társakat, a harcos társakat. Kassáknak a szép emlékezésében egyébként azt írja, hogy hát ő rá fantasztikusan hatott a holnap. Ugye Petőfi Farkasokja, Ady, és aztán a holnap. De mikor előveszi a szerzőket, akkor azt mondja, hogy Dudka Ákos, hát ez a név őt annyira ingerelte, hogy el se olvasta a verseit. Tehát, hogy olykor habitus és vérmérséklet is közrejátszik ebben, nem beszélve a személyes csörtékről, szimpátiákról. Igen, jó, szerintem akkor itt folytassuk, valamikor kifejezetten egy olyan alkalmat is csinálhatnánk, amikor ezeket a mindenféle személyes konfliktusokat megnézhetnénk itt a nyugatosok, modern írók körül, és akkor abban ott egy ilyen szép epizód lehetne ez az Ady-Kosztolányi ellentét is, mert hogy valahol sajnos véget kell vetnünk a mai alkalmunknak, de egyértelműen így jelzi, hogy ugye a téma kimeríthetetlen, és érdemes folytatnunk. Elköszönünk vagy hát kérdés, igen, van-e kérdés valakinek? Van-e kérdése? Egy-két kérdés még. Az újságból olvastam a naplóba egyébként ezzel a Kosztolányi Dezsőkkel kapcsolatosan, hogy az édes Annával kapcsolatosan naplóban volt egy egész oldal, hogy én Csajágon lakom egyébként, Elki Péter vagyok, és hogy az édes Anna az gyakorlatilag Balaton főkajári volt, ez a család. Igen. Aki az ihletője volt a szereplőnek, igen. Igen. Az gyakorlatilag a Kosztolányinak a családjának szolgálója volt, ugye? De még az is le volt írva, hogy keresztes Erzsébet, mert Bőzsi voltam. Bőzsi. Igen. Keresztes Erzsébet, de a címben ugye nem azt írt, hogy Erzsébet, hogy édes Erzsébet, hanem hogy édes Anna. Természetesen, hát ez egy fiktívé. De most nekem nem ugrott be úgy hirtelen, de más volt a neve, keresztes Erzsébet. És azért is érdekes ez a dolog, mert ugye, hát én Csajágon lakom, és ott a szomszéd faluban, ugye Balatonfürdő. 1880-as években született, úgy azt hiszem, hogy ez a keresztes, majdnem Adival volt egy idős talán, vagy hogy hívják, Kosztolányival volt egy idős talán, és hogy Kajáról került oda föl Pestre, ugye? Hát ez egy érdekes történet. Most így a cseléd történet, mint olyan a vidék fővároshoz, vagy a centrum perifériához kapcsolható, tehát hogy hogyan kerülnek föl, gondoljunk csak mondjuk Molnár Ferenc műveire, hogy ugye ott is ez hogyan jelenik meg. És hát itt, hogy milyen viszonya volt Kosztolányival, hogy ez túlment a cselédségen, vagy nem, hát ez már egy másik beszélgetés témája. De azt szoktam mondani egyébként itt a hallgatóknak is, meg a diákjaimnak is, hogy a család, meg a cseléd, ez ugyanabból a szótőből ered. Tehát, hogy valaki, akit egyébként ugye a családba befogadnak, bár nem vér szerinti rokonság, és ő tud mindent a családról, de azért mégis kívülálló, és ezek itt ugye a modernség ebben a tárgyalt korai 20. század elejé helyzetében milyen kiszolgáltatottságot is jelentett. Tehát, hogy amikor azt mondjuk, hogy a cselédek sora fölkerül a nagyvárosba, akkor nem csak Budapestről beszélünk. Tehát, hogy akkor a vidéki nagyvárosokba is, de nyilván Budapesten nekik megvoltak a saját maguk fórumai is, és hát az esztétizáló modernség témájaként ez ugye nagyon sokszor Kosztolányinál és másoknál is megjelenik. Ha pedig a konkrét húsvérvalós fizikai személyeket kutatjuk, akkor Kosztolányi esetében voltak még hát azért ilyen nők, meg azt is tudjuk, hogy ugyanabban a házban lakott, aztán a későbbi férjével ez a bizonyos Bözsi, ahol Máraiék is laktak. Igen, és ott, igen, tehát az Attila úton a Budavári Palota alatt. Tehát, hogy ezek már ilyen külön érdekességek. Házmester
házmester lakásban, azt hiszem, igen. És Kosztolányi később is segítette őt ruhákkal és mindenféle. Azért is így fölkeltettem az érdeklődésemet, hogy egy érdeklődő családtörténet is, és nekem van egy elődöm, ugye Keresztes Zsuzsanna. És igen? Az még fülei származású. Ő csak a fantáziámat ugye fölkeltette, hogy lehet, hogy ugyanaz a család lehet. Tehát hogy a dédimnek a testvére lehet ez. Tehát ugyanaz a család lehet, hogy ez egy másik keresztes család, vagy ugyanaz, nem tudom, mert ugye Kajár és Füle az ott a szomszéd forma. Azért is érdekes volt ez a dolog, mert az ember nem is gondolná azt, hogy ilyen elágazások vannak. Hát egy következő kosztolányi beszélgetésen akár erről is szót lehet ejteni. Hogy nem tudom, hogy aztán hogyan, mert ezt nem tudom, hogy ennek végül is ennek a gondolnak az őseinek a keresztes Zsuzsának, hogy a Fülére megy be, mert végülis egy történész kutatja végülis nekem ezt az apaiknak az anyai alapot is, és hát rettenetesen érdekes lenne, hogy ennek a keresztes Erzsébetnek, hogy a szülei nevét ezt nem lehet kideríteni. Szerintem levéltári anyagból meg lehet találni. Hát aki foglalkozott vele, a Keresztes Erzsébettel, Bíró Balogh Tamás például a könyvében is foglalkozott. Nem tudom, hogy az ő szüleivel milyen szinten, tehát hogy meddig kutatta föl a családfát, de ez keresztlevelekből kideríthető. Szerintem lehetséges, hogy ugyanaz a család lehet. Kajár meg Füle ugyanaz, egy másik család, nem tudom. Érdekességből mondtam azt végül is. Igen. Egyszerűen naplóban volt benne teljesen egy egész oldal foglalkozott ebben a dologgal. De ugyan hiszem, hogy a Kajáromnál nincsenek keresztes. Jó, hát szerintem köszönjük szépen. Most itt bezárom ezt a felvételt is. Elköszönünk azoktól, akik követtek minket online, és majd visszanézhető lesz a YouTube felületén szerkesztett videó, és akkor jövő héten folytatjuk ezzel az orvostudományi konferenciával, itt helyben pedig, akinek még van kérdése, akkor egy ilyen kötetlenebbül is föl lehet tenni. Jó? Köszönjük szépen, és nagyon szépen köszönjük, hogy eljött hozzánk László, és egy ilyen nagyon tartalmas, végülis előadás, beszélgetésszerű programot csinálhattunk. Köszönjük szépen!